játékáért, bekapcsolja a munkára. Kicsit dicsekszem is, hogy ez egy saját tenyésztésű kutyusom. Tenyészszemlézet, IPO 1 munkavizsgás, tehát már sokféle eredményt teljesített az életében, folyamatosan készítjük, reméljük, hogy az iskolának az egyik legeredményesebb kutyusává válik majd. Tehát tulajdonképpen a kutya a vezetőjének a járás módjába kell, hogy haladjon, rendkívül figyelmesen kell közlekednie, hogyha bármilyen utasítást kap, ül, fekszik, ugye a gazda ugyanazzal a tempóval halad tovább, és a kutya azonnal végrehajtja a feladatot, rögtön leült, türelmesen várakozik, még hogyha oldalról jön is ez a visítós, kutyaugatós hang, ő akkor is teljesen nyugodtan várakozik a gazdára, és itt a pozitív megerősítés, amikor megkapja a kedvenc játékát, jutalmát, húzakodhat egy kicsit a gazdával, játszhat, azért, mert jól hajtotta végre a feladatot. Utasításra elengedi, hozzámmal maga elérendeli a kutyát, majd lábhoz parancsszóval a kutyának automatikusan a gazdát megkerülve, ugye föl kell venni a menetiránynak megfelelő pozíciót. És ahogy a gazda fordul, németes kerüléssel, tehát a gazda megkerülésével fordít 180 fokba menetirány a kutyus. Fektetés volt helybenhagyással, azonnal reagált a parancsszóra. Egészen addig a kutyus nem mozdulhat, még erre utasítást nem kap. Munkavizsgákon például a bíró egy bírálati nappal szokta zavarni a kutyát, tehát viszonylag közel áll a behívás vonalához, jelzést ad a gazdinak, és amikor elhívja a kutyát, akkor megpróbálja megzavarni. Ezzel azt vizsgálják, hogy a lehető legrövidebb úton megzavarás, jobban a figyelem elvonás nélkül tudjon a kutyus a gazdihoz a lehető legrövidebb úton és a leggyorsabban odaérni, és a legfeszesebben beülni elég. Jobban mondva, azért is helyezkedik el a bíró itt középtájékon, hogy amikor a kutyus beül a gazdi elé, akkor beáll mögé, lássa, hogy mennyire egyenes. Tulajdonképpen itt minden ilyen pontvadászatra megy, pontokért küzdünk ezeken a versenyeken, és hogyha például feltétlenül a gazdi elé, akár fél pontba vagy egy pontba is kerülhet, és 100 pont az engedelmességi rész. Ennek a munkavizsgának még van kétféle fázisa, ez az engedelmes rész, amit most láthatunk, meg fogjuk mutatni az őrzővédő részét is, és a harmadik részére nem lesz már idő, az a nyomkövetés. Ez például, amit most mutat a kutyus, állításból helybenhagyás, ha lépésből hajtjuk végre, az IPO 2-es munkavizsga, tehát ő már a következő vizsgafogozatra készül, azért is tudja ezt a feladatot ilyen jól végrehajtani, még egyes szintű kutyus, de 3-as szinten már futásból kell ott hagyni, és ott nem kell visszamenni a kutyához, hanem ott már behívás van utána. Oké, a következő feladat a polcírozás. Tulajdonképpen apostával szoktuk még gyakorolni. A vizsgán az is a kötelező, vagy az előírás, hogy apostával történjen. De gyakorlásra nagyon sokszor úgy csináljuk, hogy a kutya kedvenc játékával, hogy még nagyobb kedvel hajtsa végre a feladatot, még szívesebben. Itt ezzel egy hiba lehetőség előfordulhat, hogy mivel puha ez a hurka, a kutya elkezdi rákcsálni, de amikor a tempót javítjuk, akkor sokszor be szoktuk áldozni ezt, tehát nem baj, ha rág egy kicsit, de akkor a tempója jó legyen. És majd a végén olvad össze a két dolog, amikor nyugodtan tartja az apoltot, és megfelelő tempóval is megy ki a apoltér és jön be. Itt már egy kis ügyességi feladat, ez már nem vizsgaanyag, tehát tulajdonképpen parancsszóra ugat a kutya, kéri a zsákmányát, a játékát a gazdától. Ha megfelelő ütembe ugat, és jó hagyja végre a feladatot, akkor pedig megfoghatja, egy pozitív megerősítést kap, azáltal, hogy felkínálja fogásra a zsákmányát a gazdi. Oké, ennyi volt a munkavizsga anyaga. Köszönjük szépen!